Itt állunk a Mind Klinika új szárnyában, ahol a meglévő 700 négyzetméter mellett egy újabb 700 négyzetméteren fogjuk a betegeinknek az egészségügyi szolgáltatásainkat nyújtani. Itt a mögöttem még nem teljesen kész, de már heteken belül megnyíló részlegünk, ezek az új ambuláns helységeink lesznek, ahol többnyire a különböző szakmák, neurológia, pszichiátria, fülorgégészet és bőrgyógyászati szakmák fogják a rendeléseiket tartani, és itt a másik oldalon pedig telepítésre kerülnek az új diagnosztikus gépeink, melyek az adott területnek a csúcskategóriás gépei lesznek. Itt az első helységben egy ultrahang, a második helységben egy csontsűrűség vizsgálatára alkalmas DEXA készülék, mammográfia, mögötte egy röntgenkészülék és a 256 szeletes szív CT készülékünk kap helyet. Ez egy jelenleg a piacon elérhető legmodernebb mammográfiás készülék, melynek olyan új funkciói is vannak, hogy a páciensek maguknak állíthatják be azt, hogy milyen erővel nyomja az emlőt a képalkotás közben. Ez lehetővé teszi, hogy ne legyen kellemetlen fájdalom a vizsgálat közben, és itt lehetőségünk lesz háromdimenziós módon biopszia vételére is. És azokban az esetekben, amikor valamiféle a mammográfiás felvételen valamilyen eltérés ábrázolódik, akkor egyből meg is tudjuk szúrni, hogy mintát vegyünk belőle, és abból pedig a szövettani eredmény alapján elindíthassuk a kezelést. Az új vizsgáló helységeinket úgy alakítottuk ki, hogy a belépéskor a beteg egy irodaszerű konzultációs helységbe érkezik, ahol az orvos és a beteg és a hozzátartozója tudja megbeszélni a betegnek a különböző problémáit, majd egy elválasztó panel mögött fogjuk kialakítani a vizsgáló ágyat és a fizikális vizsgálatra alkalmas részt, ezáltal ezt a két funkciót egymással szeparáljuk, illetve biztosítjuk, hogy semmiféleképpen a beteget a vizsgálat közben ne láthassa senki egy esetleges belépő. Itt állunk a röntgenkezelő helységben, a hátam mögött látszódik a telepítésre kerülő új függesztett röntgenkészülék, aminek az a különlegessége, hogy egy speciális pozícionáló segítségével akár a gerincről, akár a végtagokról egy egybefüggő teljes képet tud összerakni több lépcsőben. Mindezt a hagyományos módszerhez képest, ahol ez egy manuális beállítást igényel, ez egy teljesen automatizált rendszer lesz, ezáltal a tengelyek, mely mondjuk egy gerincsebészeti vagy ortopédiai beavatkozásnál rendkívül fontos, ezek hitelesen és akkurátusan számolhatóak. Ez a készülék a jelenleg elérhető legalacsonyabb sugárterhelésű, tehát a röntgenképek úgy tudnak elkészülni, hogy a beteg számára a legkisebb sugárterhelést fogják jelenteni. A CT vizsgáló részében állunk, ahol látszik szétfedve mögöttem a 256 szeletes CT készülék, egyelőre még a borítás nélkül. Következő hetekben befejeződik ennek a készüléknek a telepítése, és amint az engedélyeztetési eljárás lezárul, akkor el is kezdjük a használatba vételét. Ennek a CT-nek amellett, hogy alapvetően a teljes spektrumot tudja, amit egy mai modern CT készüléknek tudnia kell, a specialitása, hogy egy szívdobbanás alatt a teljes szívet, elsősorban a koszorúérrendszert fel tudja térképezni, ezáltal csökkentve a sugárterhelést és javítva a kép minőséget, hogy nem szükséges több darabból összeállítani. A koszorúér vizsgálatok azok egy nagyon igényes képalkotó vizsgálatok, és ugyanakkor rendkívül fontosak abban, hogy megállapítsuk, hogy valakinek valamiféle szív rizikója van-e valamilyen koszorúér szűkülete. Úgyhogy ezzel a készülékkel tervezünk néhány héten belül elindulni, és a betegeinknek ezt a rendkívül igényes minőségű szolgáltatást biztosítani. Magyarországon egy hasonló készülék van telepítve, a magánegészségügyben tudomásom szerint ez lesz az első, amely ilyen teljesítményűre képes. Ez a készülék alkalmas arra is, hogy az alacsony sugárterhelésű vizsgálatokat, mint például egy ma már rutinszerűen elvégzett
low-dose mellkas CT-t a tüdő vizsgálatára elvégezzen, mely nem sokkal nagyobb sugárterhelés, mint egy mellkas röntgenvizsgálat. Egyre növekvő számú tüdőbetegségek és problémáknál ez különösen fontos, de a teljes testet tudjuk vele vizsgálni, sőt egy olyan funkciót is kap a készülék, melynek a segítségével célzott, háromdimenziósan tervezhető mintavételeket tudunk végezni a testen belül, különböző szervekből, májból például, illetve tudunk infiltrációs beavatkozásokat végezni például a gerincben, amely során a megtervezett trajektória mentén minimális rizikóval idegek vagy izületekhez tudjuk eljutatni a kívánt gyógyszert. A mögöttem lévő két helységben fogunk beavatkozásokat végezni. Ebben a helységben lesz az endoszkópiás beavatkozó helységünk gasztroenterológiai kivizsgálásokhoz, kolonoszkópiához, gasztroszkópiához, a másik helységben pedig egy fájdalomcentrumot fogunk megnyitni rövidesen. Ebben a szép nagy világos helységben tervezzük az endoszkópos vizsgálatokat, illetve nem csak vizsgálatokat, hanem az endoszkópiával együtt ma már a mintavételeket, amennyiben ez szükséges, és tervezünk beavatkozásokat is, úgynevezett ERCP vizsgálatokat, melynek során fel tudunk tágítani epeutakat, egyéb kisebb beavatkozásokat. Ebben a helyiségben, ahonnan az ablakok a millenárisra nyílnak, fogjuk végezni a fájdalom beavatkozásainkat. Tervezünk egy komplex fájdalomközpontot nyitni, melynek a területébe beletartoznak a gerincfájdalmaknak az ellátása, minimálinvazív beavatkozásokkal. Tehát nem műtéti beavatkozásokról beszélünk, hanem olyan ambuláns beavatkozásokról, melynek során idegelemek vagy izületek mellé tudunk gyógyszert juttatni a fájdalom csökkentésére, de kollégáinkon keresztül ortopédiai, izületi infiltrációkat is fogunk végezni, illetve egyéb fájdalom szindrómáknak a minimálinvazív ellátására is lehetőség lesz. Ide kerül egy röntgen-C-kar, illetve egy ultrahangkészülék, hogy mind röntgenvezérelt, mind ultrahangvezérelt beavatkozásokat tudjunk végezni.